Most megint nem lát. 5, 4, 3, 2, 1. Right, sima balból a bal 2. Sima balból a bal 2. 50, jobb 33. Jobb 33-ból a bal 12. Bal 12, utána 50. 50. És jobb 2-ből a jobb 1. Jobb 2-ből a jobb 1. Jobb 2-ből a jobb 1. 50. Az meg hol vagyok? Ja, sima bal. Bal 2 felkiáltós, igen. Sima bal. Sima bal. 80. Bal 1-ből a jobb 12 vége felkiáltós. Jobb 12 vége felkiáltós. Utána bal 34-ből a bal 4-ből a jobb 4. Bal 34. Bal 34-ből a bal 4-ből a jobb 4. Bal 4-ből a jobb 4. Utána 30 bukkan. 30 bukkan. Sima jobb. 50. Sima jobb 50. Jobb 3. Dobál. Jobb 3 dobál. Jobb 3 dobál. Utána bal 2. Bal 2 50. Bal 2 50. Ből a sima balból a bal 2. Sima balból a bal 2. Sima balból a bal 2. 80. Jobb 23. Jobb 23. 50. Bal 2. Jobb 23. Bal 2. Utána 50 bukkan. 50 bukkan. Utána 100. Jobb 33. Jobb 33. Jobb 33. Jobb 33. 50. Bal 2 dob. 80. Bal 2 dob. 80. Bal 4. Figyelj a bal 4-re. Bal 4 után 50. Jobb 3-ból a jobb 1. Jobb 3-ból a jobb 1. Jobb 3-ból a jobb 1. Utána 30. Bal 2 dob. 30. Bal 2 dob. Bal 2 dob. Utána sima jobbból a bal 1. Utána 50. 50. Itt a bal 1. 50. Jobb 1. 30. Jobb 1. Hát, nem annyira fog ez a gumi. Ez már nem. 50. És sima jobb. Azt sem tudom, hol vagyok, bazd meg. Az autópályán. Igen, ja itt van. Sima jobb, bal 4, sima jobb. Itt a sima jobb 200 dob. Sima jobb 200 dob. 200 dob után sima jobb, sima bal felkiáltó, mert jobbról lassító. Ott a lassító, utána 50 jobb 1. 50, jobb 1, bal 2, és jobb 44. Bal 2, jobb 44-ből a bal 3. Jobb 44-ből a bal 3. Ez gyönyörű volt. Ez gyönyörű volt. Jobb 3 dob, lap is 100. Sima jobb hosszú 50. Sima jobb hosszú 50. Sima jobb hosszú 50. Bal 2, 50. Bal 2, 50. Jobb 11, 50. Jobb 11, 50. Jobb 1, 50. Jobbról lassító. Ott a lassító. Bal 23-ból a sima jobb. Bal 23. Bal 23-ból a sima jobb. Bal 2 dob. 80. Sima bal felkiáltós. Bal 2 dob. Sima jobb felkiáltós, már jobbról lassító.
megállunk. Béláig fordultátok. Bal 234-ből a jobb 4, ből a jobb 4, ből a jobb 4, ből a jobb 4, ből a jobb 4, és a jobb 4-ből a bal 22, bal 22, és a bal 22-ből a jobb 3-ból a jobb 4, jobb 3-ból a jobb 4, jobb 3-ból jobb 4, utána 100, és bal 12-ből a jobb 22 hosszú, bal 12-ből a jobb 22 hosszú, ott a jobb 22 hosszúból a jobb 4 elág remeterét. Vigyázz a gumikra! 100, jobb 2-ből a bal 1, 100, jobb 2-ből a bal 1, nincs gumink, jobb 2-ből a bal 1, bal 1, az meg sima jobb 50, bal 2-ből a sima jobb, Roli nincs gumink, bal 2-ből a sima jobb, bal 2-ből, vagy 200, jobb 2-ből a jobb 3, bocsánat, jobb 2-ből a jobb 3, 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 jobb 2-ből 50, bal 2, utána bal 2, 30, bal 2, 30, és a bal 2-ből a jobb 3-ból a bal 1, jobb 3-ból a bal 1, utána jobb 1, 100 lassító, ott a lassító, lassító, nincs gumink, geci, semmi gumink nincs. Bal 2-ből a jobb 2-ből a bal 3. Ez nem jó, írtuk föl. Igen, 50, 80, azaz, itt vagyunk, az meg. 80, jobb 3, az nem, az el lett osztva. Jobb 3, 50, bal 2-ből a jobb 2, bal 2-ből a jobb 2, bal 2-ből a jobb 2, bal 1 hosszú, bal 1 hosszúból a bal 12, a bal 12-ből a jobb 3, ből a jobb 3, ből a jobb 3, és 50, bal 22-ből a jobb 2, bal 22-ből a jobb 2, 50, bal 33 hosszú, bal 33 hosszú, bal 33 hosszú, és sima jobb, sima balból a jobb 54, sima jobb, sima balból a jobb 54, itt a jobb 54, utána 80, jaj de szép, gyönyörű tesó, 80, és a bal 4-ből a jobb 50, jobb 45, bal 4-ből a jobb 45. Gyönyörű tesó, nagyon jó vagy. Utána bal 2-ből a bal 3, bal 2-ből a bal 3, bal 2-ből a bal 3, és 50 jobb 4 elág. Figyelj az elágra, mert nincs gumink. Azaz, bal 1-ből a jobb 44, bal 1-ből a jobb 44, bal 1-ből a jobb 44-ből, a jobb 44-ből, a bal 44, a bal 44-ből a sima jobb, bal 44-ből a sima jobb, és a sima jobb után 50-ből a jobb 34-ből a bal 3, jobb 34-ből a bal 3. Elfogyott a gumi. Elám, jobb 34-ből, és itt a cél. Anyádat, Kovács!